Elméletileg perceken belül egy 86 órás színházi projekt egyik jelenetébe fogunk csöppenni. A szervezők azt mondták, hogy bármikor ide lehet jönni, és meg lehet nézni a darabot. Hello! Oké, igen, első emelet fordul balra. Bemegyünk. Welcome. Malu. Péter. Hi. A néző megbeszél jegyet, ezért kap egy percalapot, ez egy non-stop 86 órás lakásszínházi előadás. Vorrei riscoprirlo stasera. Nimán kiszáll. A néző bármikor jöhet, becsatlakozhat, addig marad, ameddig akar, jól érezheti magát, ő dönti el, hogy mennyire vesz részt az előadásban, tehát hogyha akar, passzív maradhat, leülhet ide a kanapéra, ahol mi most is ülünk, és kívülről szemlélheti a dolgokat, de hogyha kedve van, akkor aktívan is részese lehet az egész előadásnak, kérdezhet, őt is megkérdezik, tehát igazából egy párbeszéd alakul ki előadó és befogadó között. The people in my kitchen are my mother from Naples and her friend and some guy that I don't know who's apparently teaching my mom some Hungarian. Maga az egész projekt a nemzeti identitásra, a nemzeti identitás cseréjéről, beilleszkedésről szól, arról, hogy mi magyarok, hogy látjuk magunkat, minket, magyarokat, hogy látnak külföldiek, be tudunk-e fogadni külföldieket, és ők szívesen vennék azt, hogy mi befogadjuk őket itt Magyarországon. I realize that I can't do other things here. Maybe this is not the right place for me. No, I think that the problem is you are not used to work to eat. Because you still, when we moved here, we moved out of your mom's house. A színháznak egy teljesen új értelmet ad végül is ezzel, hogy 86 órán keresztül itt van két ember, és bármikor bejöhetek, bármikor elmehetek. És nem egyoldalú a dolog, hogy én nézem, ők csinálják, hanem ők is kérdeznek, ugyanúgy érdeklődnek. Én kevésbé beszélek angolul, ők pedig, hogy nem beszélnek magyarul, végül is mi bejövünk, és akkor mi tanítunk nekik egy kicsit magyart, ők tanítanak egy kicsit minket angolul, és akkor így... Batty. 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 How is it written? Like that. Are these T's? Yes. Batch. Batty. Kicsit furcsa ez a határ, hogy most akkor meddig színház és honnantól élet, vagy mennyi a fikció és mennyi nem. Ezen nagyon sokat beszélgetünk, mert mi is sokat gondolkoztunk, hogy most akkor melyik jelenet, vagy melyik mondat szerepmondat, és mi az, ami vajon tényleg ember. Én másra számítottam igazából, szóval azt hittem, hogy tényleg valami színjátszáshoz is lesz köze, de inkább így veszekednek egymással. És most nekem meg nem szórakozás az, hogy nézek egy párt veszekedni. I think we have had all the conflicts, possible conflicts that we had in our relationship. We pulled out, made them into stories, and now you see them as a film, and you can laugh about it. That we want to open our story. We want to show our story to the people, and maybe that they can recognize themselves in it. The main question is, can you be happier somewhere else?